nem a Habsburg-háznak, hanem az osztrák császári és magyar királyi méltóságnak vagyok ellensége. Bár tehetetlen, de megtörhetetlen és hajthatatlan ellensége vagyok, és maradok mind halálomig, mondta Kossuth Lajos. Iskolánk 2002 óta viseli az ő nevét, ezért minden évben megemlékezünk ezen a napon róla, hiszen ma 214 éve, hogy Kossuth Lajos megszületett. Nincs olyan város az országban, ahol ne neveztek volna el róla utcákat, tereket, nagyon sok helyen iskolákat. Mi néhány versen és dallal elevenítjük fel emlékét. Harcolt a katona. Kemény büszkeséggel vezette a népét, szívünkben örökké őrizzük emlékét. Kis hazánk, nagy fia, szabadság harcosa. Egy monoki házban jött a napvilágra. Múzeum, most a ház, a falu közepén, szemközt a szobra áll, mindörökre büszkén. Kegyelettel megállít az utoljáró, tiszteletére leng a nemzeti zászló. Példaképe lehet minden fiatalnak, hisz jótevője volt szép magyar hazánknak. Szobra előtt mi is meghajtjuk fejünket, a hazaszeretet fűti a szívünket. Ami törökségű Kossuth mi ránk hagyott, mire büszkék vagyunk, monoki lakosok. Kossuth Lajos öröksége. Élt egy igaz ember, ki jót akart, egy igaz ember, ki kardot ragadt. Egy igaz ember, kit mindenki szeretett, egy igaz ember, kit mindenki követett. Kossuth Lajos, mondjuk ki e nevet, aki monokon született. Aki a néphez mindig szívéből szólt, igazságos, bátor kormányzó volt. Oly nagy szív dobogott keblébe, az embert szinte magához ölelte. Beszédeit ezrek hallgatták sírva, egy szebb s boldogabb jövőben bízva. Keményen vezette a szabadságharcot, a zászlókon Kossuth neve lobogott. Egy emberként mozdult meg a haza, bátran ment harcba az ország minden fia. Ó, kegyetlen, rettenetes végzet, amely a reménynek fájó vetett véget. Semmi sem lett abból, mit Kossuth s a nép remélt, hiába ontotta ki annyi drága vért. A szabadságharc végül elbukott. Millió könnye patakokban hullott, összeszúl a szívünk, ha kimondjuk e szót, Kossuthra a száműzetés mért a sors. Sok-sok éven át remélt a magyar nép, hogy egyszer még újra láthatja vezérét. Zengték a versek, zengték a dalok, visszavárják őt minden magyarok. Ütik a rész, dobották a bergunkot, lovam nyereg alatt, magam fegyver alatt. Kard az
édesanyám, síros kedves rózsám. Megbotlott pejlovam, szép hazám határán, lovonalásáron magam a rabságon. Fújdogál a szelőn, magyar hazám felől, sokat gondolkodom régi babám felől. Süvegem és a Harangvirágkórus tagjainak az ünnepi megemlékezést. Köszönjük meg még egyszer egy közös tapssal. Köszönetet mondok a műsor összeállításáért és a tanulók felkészítéséért Farkas Sándorné és Csurko Erzsébet tanárnőknek. Köszönjük a kedves diákok, a megemlékezés virágainak elhelyezése következik. Megkérem a 8. osztályos tanulókat. Thank you.
magunkat.